Sri Lanka több jelentés van, de szerintem legmegfelelő magyar fordítás, azt mondhatnám, hogy a Fenséges-sziget. Gondolom, hogy Sri Lanka egy különleges ország. 2500 éves civilizációval, nagyon sok régi templom, palota építménynek maradvány lehet látni, és kultúra, buddhista kultúrának köszönhetően nagyon sok buddhista emlékműhelyek vannak. Azon felül nagyon sok természeti látnivalók vannak. Például Sigiri szikla egy erődben, egy sziklatetején épült egy palota. Van nagyon sok régi város, ami több ezer éves városok, annak a maradványai. Azon felül mondjuk természetileg ilyen hegyek, dombok, vízesések. Sri Lankán az elefántok egyik legnépszerűbb állat, ami vadon lehet látni. Azon felül nagyon sok szelidített elefánt munkára, meg templomoknak, ünnepségeken használjunk. És van egy népszerű elefánt áruhás, ilyen elefántokat, kis elefántokat ápolnak és tartanak, és az egy nagyon népszerű turista látvány Sri Lankán. Közel 20 éve szervezünk Magyarországról Sri Lankára utakat, és azt mondanám, hogy mi utaztattunk legtöbb magyar Sri Lankára. Kb. 800 kilométerre fekszik Máldiv-szigetek, ez más világ, egy kis szigetekből álló szigetcsoport. Ott pihenni, nyaralni vágyok, kapcsolódni vágyokat tudunk javasolni. Nagyon sok turista úgy megy, hogy először Sri Lankán egy körútat csinálnak, ami látnivalóságok miatt, és utána átmennek Máldiv-szigetekre csak pihenni. India is egyre felkeresett destináció magyar turista körében, sokan mennek. India egy hatalmas ország, és mondhatnám egy kontinens. Elsősorban az, aki még nem volt Indiában, javasolunk az indiai aranyháromszög körút, az nagyon népszerű, benne van a híres Taj Mahal, illetve Jaipur, ahol maharágyák laknak, vagy a főváros. Ezen kívül számos ajánlást tudunk adni, akár Dél-Indiában, Goa tengerpartokon, hegyi vidéken, tényleg nagyon sok lehetőség van Indiában. Pár évvel ezelőtt kezdtünk Egyesült Emirátusokat értékesíteni, azt nagyon jól, sikeresen továbbra is csináljunk. Nagyon népszerű Dubáj környék magyarok körében. Ezen felül tavaly télen kezdtünk több más destinációval. Most foglalkozunk Balival, szintén egyre népszerűbb destináció magyar turisták körében. Tavaly tél óta foglalkozunk Seychelles és Mauritius destinációkkal. Azok a destinációk, ez nem tömeg turizmusra épült, hanem ez egyénileg. Valaki ilyen teljesen különleges luxus helyre akar nyaralni, azt tudunk javasolni minden két destinációt. Egyre több magyar turista is felkeresi, és elmúlt tél folyamán elég sok magyar turistának tudtunk szervezni Mauritiusba, illetve Seychellesre.